vörös, terméketlen felszín. Ez a Mars. Él valaki még ezen a bolygón rajtam kívül? Kietlen táj. Mégis van valami jó érzésem. Talán itthon vagyok. Varga Livius vagyok. Zenélek, pecázok, és teljesen rákattantam a furcsa tájakra. Tiszta őrület. Fel akarom fedezni a körülöttem lévő világot. Minden nap egy újabb expedíció. Úristen! Bauxit! Mindenütt bauxit! Gazdagok vagyunk! Gazdagok vagyunk! Ráckeve jó hely. Tele van csenddel, vízzel, ettől nagyon fel tudok töltődni. Elektronok is vannak itt, ezektől meg az autóm tud feltöltődni. Olyankor is, amikor nem süt a nap. Benzin? Na, az meg nem kell bele. Én anélkül indulok expedícióra. Várom az indulást, pedig fontos dolgokat kell itt hagynom. 2 kutyát, a Dunát. De hát, aki rákattant az utazásra, az így jár. Régen, amikor kirándulni mentem, a nagymamám egy nagy alumínium dobozba csomagolt nekem mindenféle finomságot. Cipelni nem is volt nehéz, és jó sok horpadás őrzi rajta a gyerekkori utazások emlékeit. Na, most emiatt indulok el. A dobozomat keresem. Pontosabban a doboz anyagát. Miből és hogyan készült. Akit érdekel, beülhet mellém. 2 személyes az expedíciós járgány. Most jövök rá, hogy ezt a dobozt már nem ismeri mindenki. Pedig a szüleink számára még egy fantasztikus újdonság volt. Na, legjobb, ha megmutatom. Csillebérc kiránduló úttörők zajától hangos. Előkerül a mozgó élelemraktár, az alumínium doboz is. Ez az ezüstös fém hazánk értékes ásványi kincse. A bakony lankái között Amikor a villanyautóval átkelek a Dunán, akkor kié a szén-dioxid kibocsátás. Én arra szavazok, hogy nem az enyém, hanem a kompé. Egy szóra kerestem villanykompot, de egy sem volt a kikötőben. Különben is a dunai utazással is az alumínium útját követem. Igaz, a Tinföld nem keresztbe, hanem hosszában utazott ezen a gyönyörű folyón. Először is oda szeretnék eljutni, ahol az alumíniumot kiszedték a földből. Persze, ez nem ilyen egyszerű, mert amit bányászni lehet, az nem alumínium. De még nem is alumínium oxid, hanem egy fura vörös keverék, amit bauxitnak hívnak. Na, ezt bányázták Gánton, az expedícióm első állomásán. A bakony lankái között fekszik Gánt. Itt a hegyek gyomrában búvik meg az alumínium nyersanyaga, a bauxit. A bauxitot fedő több emelet magas földréteget hegybontók tisztítják le. Próbafúrással állapítják meg az új réteg helyét. A gántiak az idén is elsők lettek a bányák versenyében. Hát nem mondom, komoly munka zajlott itt. Ma már egész békés a táj. Inkább érdekes, mint csúnya. Látszik, hogy jó pár évet dolgozott a természet a visszahódításon. Pedig az itteni bányászat nincs is még 100 éves. Na de hol van itt bauxit? Miről lehet megismerni? Illetve miről ismerheti meg egy magamfajta zenész? Van egy fantasztikus geológus barátom, aki egyrészt nagyon ért ezekhez a fura kőzetekhez, ráadásul remekül gitározik. Kell nála jobb expedíciós társ.
Ott jön. Ki más lehetne, mint Juhász Árpád. Szia, Árpi! Már nincs bauxit, azt elvitték. Maradt egy kis ilyen vasoxidos festék azokon a falakon, amelyek valamikor kibányázták a bauxit. A falak azok egy nagyon kemény kőből vannak. Még, látod, még igen. Leverni is nagyon nehéz. És kiderül, hogy fehér tulajdonképpen a kő, és be van festve kis vasoxiddal. Na most ez 200 millió éves. El tudod képzelni, mi az? 200 millió év? Hát elképzelni nem, de így viszonyítani tudom, a dinoszauruszok 65 millió évvel ezelőtt haltak ki. Teljesen így van. Ez viszont úgy képzelt, hogy ez a kő, ez tengerben algák milliárdjainak a mész kiválasztásával jött létre, akkor 200 millió az egyenlítőnél. És akkor ezek a mészkő tömegek több kilométer vastagságnak elkezdtek vándorolni észak fele. Úgy lehet elképzelni, marha nagy tutajok, hát ugye ezek 100 kilométer nagyságú tutajok, amelyek onnan elindult, évente 1-2 centiméter sebességgel állandóan jöttek északfele. És útközben fölvettek mindenféle utasokat, például mondjuk a bauxitot. De hogyan tudott a bauxit itt fölhalmozódni? Úgy, hogy mikor vándoroltak ezek a kövek, akkor trópusi éghajlaton karsztosodtak. Óriási nagy üregek keletkeztek, ez az egész is tulajdonképpen egy nagy karsztos üreg. És akkor ebbe a nagy karsztos gödörbe lehetősége volt a patakoknak behordani a különböző köveknek a máladékát. Akkor végül is ezek 200 millió éves fehér kőedények, amik átutaztak azon a területen, ahol a bauxit keletkezett. Jó, abszolút. A lényeg ugye, hogy a bauxit az aztán, mint máladék, ebben a nagy üregbe fölhalmozódott, és akkor maradhatott meg, hogyha föléje aztán valami védőréteg rakódott. De ott abban a sarokban megvannak azok a mocsári rétegek, fölötte pedig tengeri rétegek, amelyek a terület süllyedése után rárakódtak a bauxitra és megvették. És akkor az embernek ezt kellett lebányászni, és alatta itt volt a bauxit. A 20-as évek során Balázs Jenő felfedezi bauxit telepeinket. A magyar földkincse nyersanyagként vándorolt külföldre. Ma már túlnyomó részt magunktól. Most már értem, miért nem borzasztó hely ez a bányagödör. Közel volt a felszínhez a bauxit, nem kellett mélyre menni érte. Olvastam egy másik bányáról, az is baromi izgalmas hely. Egy igazi kráter. Jó lenne sötétedés előtt odaérni. Akkor, ami a csövön kifér. Na dolgozzatok, kicsi elektronok. Vár még rám egy csomó felfedezni való. Nem vagyok a legnyugodtabb. Mutassak valamit? Hogy ez mit jelent? Hát azt, hogy kevés a szufla, nincs elég telej, avagy az áramszint vészesen lecsökkent. Üzemanyagra van szükségem, de hát se van, hiszen a puszta közepén vagyok. Nincs más dolgom, mint keresni egy konnektort. Itt kukorica van, nem konnektor. Alig-alig vánszorok. De legalább a napocska kisütött. Hogy ezt miért mondom? Mert imádok napozni, így van. És az autóm is imád napozni. Ennyi volt. Sehol semmi. Tükröm, tükröm, mondd meg nékem, hol találok egy konnektort ezen a vidéken. Gonosz tükör, még hogy sehol. Ja, így könnyű. Környezetbarátságosságból 5-ös. De hogy vihetnék el bicajjal, sátrat, hálózsákot, geológus kalapácsot, bakancsot? Na te meg nyomjad, pöfög csak tova! Megőrülök a tehetetlenségtől. Idegfejjel kellene gondolkozni. Mit motyogsz, tükör? Porszem a gépezetben? Ja, értem, porszemek a felületen.
és ha letörlöm, gyorsabban feltöltöm. Ez tiszta sor. Mondjuk a használati utasításban is benne volt. Biztató fényribizli jelent meg. Az áramjelzőn. Biztos van rendes szakneve ezeknek. De az a lényeg, hogy a delay visszatért. Nyomokban. Csillivilli. Pozitív hozzáállás. Negatív töltésű elektronok. Hajrá! Na vajon mi vár itt rám? Elég kietlennek tűnik. Van itt élet egyáltalán? Ennek felesett réfa. Még épp, hogy járhatóak a földutak. Mázli, hogy terepgumik vannak ezen a kis autón. De a gödör legaljára azt hiszem még így sem merek lemenni. Nem, mintha nem vezetnék baromi jól, meg nem is ez az első expedícióm, csak... Jó, mindegy, hagyjuk. Innen jól látni mindent. Megállunk egy kicsit. Vagy nem kicsit, nagyon. Hát, ez aztán a bányagödör. Be kell vallanom, kisebbnek képzeltem. Azt hiszem, szükségem lesz kíváncsi szem segítségére. Na nézzük. Hát ez fantasztikus. Megáll az ember esze, hogy mire képes a természet. Akarom mondani, az ember a természet átalakításában. És ott lent az a méregzöld színű bányató. Komolyan mondom, libabőrös lettem a látványtól. Ereszkedem, baktatok lefelé. Az egyik legmélyebb elhagyott bánya Magyarországon. Az alsó lapos rész már vár rám. Semmi kétség, hogy az kevésbé veszélyes. És leteszem ezt a nehéz hátizsákot is. Ideiglenes tábort. Itt ütök hát. Itt elméletileg találhatok dinoszaurusz csontokat. Hát, ha én látok meg egy dinoszaurusz kisujjat vagy fogat itt, például a vízmosásban. Azt mondják a helyi geológusok, hogy itt van olyan rész, ahol úgy elnyel percek alatt az ingovány, hogy soha nem látszik ki még a kalapunk se. És ránk se találnak csak majd még 80 év múlva. Vagy 80 000 év múlva. Vagy ahogyan mi a dinócsontokra 80 millió év múlva. Hát akkor már később bánat. Ez itt egész keménynek tűnik. Az akusztika jó. Lehet, hogy meg kéne ütni egy-két dobot itt. Hogy szól itt biztos gyönyörűen. Kapcsolatba kerülni a természettel 4/4 és 6/8 ritmusok segítségével. Hát, talán, ha lenne itt egy sámándob, megpróbálnám. No kérem, valamilyen gázlomadárnak a lábnyomait mutatom. Az élet újabb nyoma. Egy béka, ami nemrég hagyta le bihal állapotát, még van farka. És úgy tűnik, ezzel a vízzel ő is meg van barátkozva. Vagy ez egy olyan béka, ami már ki volt fejlődve, de a vízben található izék miatt mutáns lett. Remélem a viccet mindenki érti és szereti.
Az ilyen mutációkhoz elég komoly vegyszermennyiség kell. Írtak már le ilyet, de Magyarországon szerencsére még nem fordult elő. Itt valamilyen ragadozónak az ürülékét látom, de legalábbis nem őz, nem szarvas. Belül még nedves, hát rovart biztos evett, és mintha ilyen gyümölcsöknek a maradéka is lenne. Valamiféle mindenevő emlős. Szarvas nyomokon caplatok vissza ideiglenes táboromig, meggyőződvén arról, hogy az élet igenis körülvesz. A táj meg van sebezve, lassan gyógyul, de itt is hemzseg az élet. Hát igen, amikor nem volt érdemes folytatni a bányászatot, itt maradt ez a hatalmas kráter. Érdekes világ, a kőzetek világa. És mennyi mindent rejtenek magukban. Mert amikor a kő még nem volt kő, akkor mondjuk iszap volt. Belemerült egy dinoszaurusz, eltemette. És most, 85 millió évvel később, valamelyik ember kiássa. Valaki válaszol a kopácsolásra, de mi lehet ez? Valahonnan onnan jön. Majd mászunk, ha muszáj. Kíváncsi szem szalad előre. Száj, mutasd, mi ez a kopácsolás. Hát úgy tűnik, hogy köveket kapirgásznak, de ez nem kőfejtés. Szerintem a híres bakonyi dinoszaurusz fejtés. Na most fölmegyek. Jó, de magasan vannak a kopácsolók. Na tessék, elértem a csúcsot. Legalábbis a kopácsolókat. Szia, Varga Livius. Szervusz, Makágy László. Csak a kopácsolást hallottam. Mi ez, kőszíni kőfejtés, nem mi? Hát ez igazából a Magyar Dinoszaurusz Kutató Expedíció, ami ebben az egykori bauxit bányában zajlik, most már 13 éve. Épp jókor érkeztél. Az előbb fordítottunk itt egy ragadozó dinoszaurusz fogat a kőből. Ezt tényleg most találtad? Igen. Ezzel ketté ütöttem ezt a követ, és itt volt benne. Megesküdnék rá, hogy egyébként most hoztad ki a múzeumban, de tényleg látom, hogy ez a kő, ez most tört le onnan föntről. Ez pár perccel ezelőtt, csak még nem ragasztottam meg, először meg kéne egy kicsit porolni, letakarítani. Gyakorlatilag ezt a darabot lepattintottam minden, és itt van ez a szépen hátrafelé hajló oldalról lapított, elől-hátul recézett peremű fog. Ez nagyon jellegzetes a formája ezeknek, ugye nem ez az első darab, amit itt találtunk, több tucatnyi van már ebből a fogtípusból. Aha, és ez milyen fog? Hát ez körülbelül egy olyan 4 méter hosszú, mondjuk olyan embermagasságú, kétlábon járó, hát a ragadozó dinoszaurusznak a foga. Tehát körülbelül egy ilyen hosszú állkapcsot lehet rekonstruálni ezekből a legnagyobb fogakból. Tényleg ez így kijön a fogból? Tehát először is ugye van a fog méretéből, kijön az állkapocs mérete, igen. Kijön az életmódja, ugye, hogy ragadozó. Hát igen, azt a fogból egyből tudjuk. Akkor már nyilván két lábon járt, mert hogy ragadozók. És a ragadozó dinók ugye mind két lábon jártak.
Hoppá. Ki is szedted belőle. Úristen, elrontottam a leletet. Megmarkoltam. Éppen kijött szerencsére. Nem azért vagyok könnyelmű, mert műanyag, hanem azért, mert még na mindegy, nem vagyok eléggé megihletődve. Szerencsé, hogy így egybe kijött, mert itt középen ugye el van repedve, tehát a legtöbb csont, ami ebben az üledékben van, maga az üledék azért ez alatt a 84 millió év alatt ugye rengeteget kapott, úgymond, tehát tele van, ugye vetők szabdalták nagy léptékben is, illetve tele van maga az üledék is ilyen kisebb mikrovetőkkel, ugye hajlott valamennyire ugye plastikusan viselkedett, ezért ezek a csontok mind tele vannak repedésekkel, tehát sokszor az üledék tartja őket össze, tehát általában amikor megtalálunk egy ilyen csontot, azért is nem vettem még kezelőbb, ilyenkor leszoktuk ezeket konzerválni, pillanatragasztóval megragasztjuk a repedések mentén, beítatjuk egy bizonyos egy ilyen konzerváló oldattal, hogy megszilárdítsa, és utána merjük kivenni mondjuk egy ilyen ekkora darab kőzettel együtt, és így csomagoljuk el és szállítjuk be a laboratóriumba, hogy majd ott preparáljuk ki. Köszönöm szépen, meg is érkezett a ragasztó, úgyhogy ezt majd meg is fogom ragasztani, hogyha alaposan letakarítottam. És addig sem csinálok valami bajt. Az ebben a fantasztikus, hogyha nincs bauxit bányászat, akkor nincs Ajkaceratops. Nincs Hungarosaurus, nincs Bakony-drákó. Pontosabban vannak ők, csak jó mélyen eltemetve. Ahhoz, hogy megismerjük őket, a bányagépek erején kívül kellett egy ősi Attila nevű pasas elszántsága és ötletei. Neki köszönhető, hogy a Magyar Dinoszaurusz Kutató Expedíció ezt a kietlen krátert megtölti élettel. Azt hiszem itt az ideje, hogy egyek valamit. Aki nem tud percek alatt tüzet rakni, az csak nagyvárosok felfedezésére vállalkozzon. Ide nem sok fa van, de a vízmosás fogban találni, hiszen a környező erdőkből a víz mindent bemos. Többek között a száraz fát. Ezt ellobban, és a parazsán egy kis szalonnát sütök. Aztán jöhet az este meg a hálózsák. A szalonnát még itt megeszem, megvárom, hogy rámesteredjen, aztán kitalálom, hogy merek maradni, vagy följebb húzódom a kráter szélére. Távol az otthonunktól, egy magányos felfedező úton, különösen fontosak a hazai ízek. Erőt adnak a kutatás folytatásához. Ez bizony kiváló vacsora lesz. Sült szalonna. Imádom. Ettünk, ittunk, jól mulattunk, távort vertünk. Elfogyott a fény. Éjszakai állatmozgás következik, én pedig behúzódom a sátromba. A dinoszauruszokkal fogok álmodni, az biztos. Végül így döntöttem. Itt alszom a bánya közepén. Hogy is szoktam mondani a barátom? A többit hónap. Na, ettől féltem. Nem is vadakra ébredtem, arra, hogy valami óriás szikla beleszakadt a tóba. Még jó, hogy tó van, és így hallottam. Megint. Szóval omlik a fa, el kell tűnnöm innen. De messzire nem megyek. Ez volt a B-terv, hát most beütött. Gyors pakolás, tűnés. Arra még se látok, csak az, hogy erre emelkedik az út, és csak sejtem, hogy erre hagytam az én kis elektronyos terepjárómat.
Megpróbálom összetákolni a tábort, most már másodszor. Jobban áll a sátram, mint odalenn. Itt az ideje, hogy lekapcsoljam a kis elektronyos autó világítását, és elvonuljak éjszakára. Nyugodt volt az éjszaka, semmi szirénazaj, de jól kihallható volt az éjszaka zsongásából. Az erdei fülesbagoly, és az aranysakál, azt hiszem. Tudom, furcsa lesz, amit mondok, minden reggel egy új expedíció veszi kezdetét. Fel kell erre készülni, kérem szépen. Nyitottnak, tisztának, frissnek és illatosnak kell lenni, hiszen igazi ünnep minden pillanat. Közben 22, majd késő este 14 és 18. Főzhetsz, melegíthetsz bennem éppen eleget, mert a fenekem átengedi a meleget, és ha nem tudnád még a nevemet, a nevem alumínium edény. Almás füzítő. A következő állomás. Hoppá. Fogy az energia. Hogy is van ez az energia megmaradás törvénye dolog? Ja, igen, nem vészel, csak átalakul. Most épp mozgási energiává. Na, itt megállunk. Szimpatikus ház. Biztos kedves emberek lakják, akiktől lehet némi áramot kérni. Érdeklődnék, egy elektromos autóval vagyok, és egy kicsit kifogyott belőle a szufla. Jó napot! Ha lehetne dugni a konnektorba egy picikét? Nem kell sokáig. Jöjjön! Ja, nagyon hálás vagyok, köszönöm. Nem tart soká. De... Köszönöm szépen, minden jót kívánok! Kezi csokolom! Szinte teljesen feltöltve. Ez hihetetlen. Mondtam már, hogy igazi ünnep minden pillanat? Almásfüzítő, Timföldgyár. Almásfüzítő. A 3 éves terv keretében nem csak az ország, de egész Európa egyik legnagyobb tímföldgyárát építik fel a Szovjetunió segítségével. A folyamatban lévő befejezési munkák költsége körülbelül 300 millió, és így a terv legnagyobb beruházása. A legmodernebb eszközökkel épülő gyártelep korszerű berendezésére nem csak a hazai alumíniumkohokat látja majd el nyersanyaggal, hanem külföldi exportra is dolgozik. Szóval most megtudjuk valójában, hogy lesz bauxitból alumínium. És hogy egyáltalán mi lesz még belőle. Üdvözlöm, Varga Livius vagyok. Jó napot kívánok, Pénzes Imre gépészmérnök. Varga Livius vagyok, érdeklődő. A föld alatt már találkoztam az alumínium kezdeményével. Most meglátjuk, hogy lesz belőle tárgy.
egy szerény ülést felajánlok az elektromos autómban. Ezzel egy kicsit kellemesebb lesz a gyári áttogatás. Így van. Hány évet dolgozott itt a gyárban? Hát 57-től 97-ig. Az 40 év. Majdnem 40 év. Az jó sok. Javarészt főmechanikus voltam. Főmechanikus, aha. És mik voltak a főbb fejlesztések? Igyekeztünk a kohászati tínföld mellett olyan tínföldeket előállítani, amit az ipar egyéb területein igen kiválóan lehet hasznosítani. És ez micsoda, hova most megérkeztünk? Ez a tőrtárolóba érkeztünk. Ide hoztuk be a bauxitot, és azért épült ez a nagy tározó, hogy télen, amikor bauxit nedves és megfagy, akkor is olyan minőségű bauxit álljon rendelkezésre, amit mozgatni lehet. Az egész egy ilyen ipari aréna tulajdonképpen. Igen. Nem fér bele az ember tekintetébe, ez óriási. És ott látok egyébként ezeken a betonbordákon vörös köveket. Gondolom az bauxit. Bauxit. Eredeti bauxit. Csak egy másodpercre ide lépek meg, megmutatom. Itt maradt. A legutolsó felhalmozás után. Ez például guineai bauxit, keverve magyar bauxittal. A guineai bauxit az kiváló minőségű. A bauxitnak a alumínium tartalma és szerkezete, ásványos szerkezete olyan volt, hogy több alumíniumot lehetett a bauxitból, egy tonna bauxitból nyerni, mint a magyar bauxitot, amit kaptunk. Mi javarészt ugye Iszka-Szentgyörgyről kaptuk a bauxitot, és az már utóbbi időben nem volt az a kiváló minőségű, mint amikor még Gántról kaptuk. Azt javaslom, üljünk vissza a kis villanyverdámba. Kövessük a bauxit útját. Hát itt is az élet lassan átveszi a szerepet. Hát itt a galambok nagyon szerettek azelőtt is, számukra kedvező volt a hőmérséklet. Mindig találtak megfelelő lyukat, hogy be tudjanak jönni. A dolgok változnak. Ahogyan most áll a dolog, lehet, hogy olyan anyagok rejtőznek a mostani ülepítőkben, a vörösiszapban, ami lehet, hogy kincset fog érni mondjuk 40 év múlva. Pontosan így van. Valami módon feldolgozzák és kinyerik azokat az értékes elemeket, amelyeket a vörösiszap tartalmaz. Hány millió tonna vörösiszap van az országban? Hát itt Almásfizitőn tudom pontosabban, itt körülbelül 14-18 millió tonna. Nem csak tonnákban lehetett mérni a teljesítményt. A tínföldgyárnak köszönhetően nagyon komoly szakembergárda is kialakult Almásfizitőn. Érték lett a szaktudás és a képzettség. A gyár bezárása után az itt dolgozók könnyebben képezték át magukat. Hamarabb találtak másik munkahelyet. Mintha egy rozsdamezőn mennék. Sivár puszta. Mindenhol ez a vörös törmelék. Ennek is van ilyen hangja. Ez a leülepedett és kiszáradt iszap teteje, amely telente felfagy és aprózódik, akár csak a sivatag. A vörösiszap itt már elég szilárd anyag. Nedvesség tartalma a lerakás idején is kicsi volt, és azóta folyamatosan szárad. Ma már az enyémnél nagyobb és nehezebb terepjárókat is simán elbír ez a táj. Ez maga a Mars. Egyszerre van alattam a múlt és a jövő. Nem. Ez most nem egy filozófiai okfejtés lesz, nem kell megijedni. Adott egy ipari hulladék, ami szükségszerűen keletkezett.
és el kellett helyezni. Na, ez a múlt. És ebből a vörös sivatagból lesz valami, életre fog kelni, sőt, talán hosszú távon is hasznos lehet számunkra. Na, ez meg a jövő. Találtam valamit. Madártollak, dögök, csontok. Imádom ezt a helyet. Imádom ezt a helyet. Az életnyoma. A tápláléklánc része, maradjunk ennyiben. Döglött patkány fej nélkül. Nem gondolok most semmire. Itt fogok lakni ma éjjel. Oké? Áll a sátor. Áll az autó, áll a szél, hál' Istennek, mert ezt itt nem jó belélegezni. Éjjel majd óvatosan szuszogok. Ismerős hangok a távolból. Ha jól hallom, megérkezett az erősítés a bauxit expedícióhoz. Jó estét! Szabad? Foglalj helyet itt. Megpróbálkozol velünk együtt az alumínium. Jó, oké. Na, akkor megpróbáljuk. Főzhetsz melegítesz, bennem éppen eleget, mert a falam jól engedi a meleget, és ha éppen tudni akarod a nevemet, a nevet alumínium edény. L2, O3, XH2, O. Ennyit tud egy jó nevet, bauxit kutató. Főzhetsz melegít, bennem éppen eleget, mert a falam jól engedi a meleget, és ha éppen tudni akarod a nevemet, a nevem alumínium edény. A nevem alumínium edény. A nevem alumínium edény. Szervuszom! Kis bauxit időkapszulámból jól esik idejönni a társaságban. Pontos képlete? Van benne oxigén, ugye? Igen. És van benne egy bizonyos mennyiségű víz. Jó dolog a magány, de még jobb egy estét eltölteni a 80-as évek végén Teleki Sámuel emlékére szervezett Afrika expedíció néhány tagjával. És ők a szakterületük mellett az alumínium edényeknek is elhivatott kutatói és ismerői. Ma korán keltem, hogy megnézzem ezt a vörösiszap sivatagot hajnali fényeknél. Hát, hogyha lesz benne valamilyen szépség. Az alkony szép volt. Mondjuk alkonyat, az mindenhol szép. Egyszerűen szépek ezek a fények, jó a szemnek. De itt olyan büdös van, hogy az valami borzalmas. A reggeli arcom jól le is írja, hogy milyen szagok ezek jön. Bleh. Na nézd már, görbül a horizontunk. Hát igen, akkora területen vagyunk. Óriási. Ez itt kérem, az ameddig a szem ellát, vörösiszap. Őha. Nagyrészt ilyen a talaj. Ezek ilyen, mint hogyha pala lenne. Nagyon vékony pala lenne. Úgy kell elképzelni. Ez az úgynevezett, vagyis hogy erre mondták azt, hogy felfagyott. Ilyen vékony lemezekből áll. És néha pedig ez a kórószerű gizgaz megél rajta. 3 rovarfajt fedeztem föl egész éjszaka és egész alkonyatkor.
Hát ez az elhagyott bányában, a gyógyulótáj sebben ez nem így volt. Ott millió fajta, féle és egyedszámú rovar volt. Szóval ez még egy kicsit pusztább. De majd hát ez is gyógyul. Reméljük. Felfoghatatlan mennyiségű vörösiszap van alattam. Én most biztonságban érzem itt magam, de azért be kell vallanom, nekem is eszembe jut az, ami a vörösiszapról mindenkinek. Na, az borzasztó volt. Kocsis Tibor megdöbbentő felvételeket készített az ott történtekről. Október 4-én délben átszakadt az ajkai Timföldgyár 10-es számú vörösiszap tározójának gátja. A kiömlő több mint 1 millió köbméter lúgos iszap pillanatok alatt elérte a közeli Kolontárfalut, a Tornapatak völgyét követve áthömpölygött Devecseren és Somlóvásárhely alsóbb részein. A Torna és a Marccal halott folyóvá vált. Medrük és a folyók árterei, vízgyűjtői még hosszú ideig szennyezettek maradnak, ugyanis az iszapot nem lehet tökéletesen eltakarítani. Hazánk eddigi legnagyobb ökológiai katasztrófája következett be. A tudósoknak és a mérnököknek minden munkanapot annak érdekében kéne elkezdeni, hogy ilyenek ne történhessenek meg. Izgalmas lesz a mai nap. A tegnap esti közös dalolás után megbeszéltük, hogy ma mindhárom tudós pasi csatlakozik hozzám, hogy még jobban megismerjem ezt a furcsa, kietlen világot. Juhász Árpád geológussal a talpunk alatti cuccról beszélgetünk. Vojnics András rovarkutatóval a felszínen élő soklábúak nyomába eredünk. Lerner János térképész pedig nem engedi, hogy eltévedjünk. És azt hiszem addig is, amíg megisszák a kávéjukat, még van időm egy kis önálló felfedezésre. Elmegyek a vörösiszap sivatagom szélére. Vajon ott mi lehet? Ezt kérem, egy nyírfa. Mindig a nyírfa az egyik első. Egy pókot, egy pók. Átvágtam egy ilyen, gazmezőn, erre a növényről beszélek, ezen átvágtam autóval, az én kis Vellanverdámmal, szóval, és mi gyűlt össze a motorháztetőn? Hát remélem nem tévedek nagyok, de ezek szerintem ilyen növényi nedveket szivogató levéltetvek. De az a lényeg, hogy itt az élet, nem is egy faj több. A természet képes arra, hogy szépen lassan birtokba vegyen egy ilyen holdbéli tájat. De ez a szépen lassan, ez több emberöltőt is jelenthet. Először az igénytelenebb növények, az úgynevezett pionírfajok jönnek. Aztán, ahogy szépen elkezd megjelenni némi tápanyag, egyre komolyabb versenyzők szállnak be a terület benépesítésébe. Az állatok kezdetben csak meg átvonulnak, aztán ők is ide költöznek. Nő a fajok száma, bonyolódik a rendszer. Jól hangzik. De most komolyan, kinek van türelme kivárni ezt a több emberöltőt? Nem lehetne az egészet valahogy meggyorsítani? Ezek Juhász Árpádék itt mögöttem. Na, legalább gyors kikérdezem, ha már úgyis itt kutat, hogy mi ez a vörösiszap? Már azon kívül, amit én tudok róla. Sziasztok! Hello, hello! Jól aludtál? Hát, jól aludtam, de azért még hosszan fönn voltam gondolkodván azon, hogy mennyire mérgező ez. Annyira nem volt nyugodt álmom. Nem sugároz, úgyhogy attól nyugodtan aludtál. Biztos? Biztos. Mert az a legnagyobb félelmem, hogy
Ez akkor veszélyes, ha porzik egyébként, de nem, szerintem nem poroztad be magad. Mindenhol az életet keresem benne, de itt, ahol ilyen frissebb, itt semmit nem látok. Jó, hát ez tulajdonképpen döntően egy keveréke különböző vegyületeknek, amiből a piros színt azt a vasvegyület adja, méghozzá a vasnak egy 3 vegyértékű oxidja. Igen, egyébként nekem feltűnt, hogy minden, ami vörös, abban vas van, mert hogy a vasnak vörös a színe, igaz? Hát akkor, hogyha 3 vegyértékű oxidja van, mert egyébként a 2 vegyértékű az mondjuk szürke, vagy zöld, de szürke lehetne. Tehát ez kimondottan 3 vegyértékű. Ez adja a festéket mondjuk, de ebbe csomó minden benne van, még benne van például egy csomó olyan alumínium, amelyik nem volt kinyerhető a tínföldgyártás során, és például rengeteg olyan alig ismert kémiai elem, amelyiket e pillanatban innen mondjuk nem hasznosítunk, de nem lehet tudni, hogy mit tudom, 20 vagy 30 év múlva ezek nem lesznek-e abszolút értékek, és az egészet újra bányásszák, és elkezdik használni valamire, és kiderül, hogy többet ér, mint amit korábban az alumínium. Az a helyzet, hogy látsz ilyen kivirágzásokat. Igen. És ez mutatja, hogy ebben a vörös iszapban eredetileg nagyon sok lúg van, mégpedig nátronlúg, és ezért volt veszélyes, mondjuk Kolontárnál, nem az amiatt, hogy mindenféle kémiai elem van benne, hanem azért, mert lúgos, és lemarja a bőrt. Ez a megszilárdult iszap, ez nem is veszélyes? Hát csak azért veszélyes, mert porzik, és ezért kell rekultiválni, tehát rá kell rakni egy olyan talajréteget, amelyik egyrészt a porzást megakadályozza, nem hordja el a szél jobbra-balra, mert régen itt ezek a környező települések vörösek voltak. Megépítettek egy házat szép fehér falval, néhány héten belül tök vörös lesz, mintha bepingálták volna. De ahol le van takarva már egy olyan réteggel, amelyikre előbb-utóbb a növényzet is rátelepül, akkor mondjuk ez a veszély elhárul. Hát igen, ez tök logikus. A növénytakaró ápol és eltakar. Akarom mondani, megakadályozza, hogy a szél felkapja a port. A növényeknek viszont talaj kell. Akkor már csak annak kell utána járnom, honnan szerzik a talajt. Ehhez először meg kell néznem közelebbről. Lehet látni, most vagyunk itt a mesterséges talaj és a vörösiszap határán. Tehát idáig terjed a vörösiszap, és itt húznak rá egy jó méter 20-as, sőt, még annál is lehet, hogy nagyobb, 1,5 méteres réteget. Ezekben a pillanatokban 118 csillió baktériumcsalád szalad bele a mesterséges talaj őslevesébe. Egy kicsit meggyorsítva a természet dolgait, egy kicsit katalizálva. Olyan emberi módra, ahogyan mindent gyorsan és azonnal akarunk, olyan mohón és gyorsan veszünk el mindent a természettől. Azt gondolom, ez esetben nem baj, ha meggyorsítjuk a folyamatokat. Ilyen hatalmas tározókba gyűlik a sok-sok szenny, hulladék, növényi, állati, konyhai, ipari. Aztán ilyen hatalmas markológépek keverik össze. Ez a lábas, az a fakanál, a tudósoknál pedig ott van a recept. Így is készül talaj. Mesterséges talajon mi nő? Minden. Minden. Úgy utálom az ilyen volt, ilyen lesz reklámokat. De itt ez a valóság. Pár lépés és egy réten sétálok. Csak az a szép zöld gyep. Tehát ez nem csak gyep, ez már egy összetett és bonyolult életközösség, ami szeretné, ha felfedezném. Sőt, akarja. Vojnics András segít ebben. Fél éjszaka csapdákat helyezett el. Remélem marad annyi ereje, hogy megküzdjünk az elfogott ferevadakkal. Szia! Mit van? Ebben nincs semmi. Dehogy nem. Dehogy van. Ja! Itt a lótücsök. Lótücsök. Ez éjszakai állat, úgyhogy ez rendben van, hogy most jött. Ide kirakjuk valami árnyékos helyre, hogy éldegéljen tovább. A következőt te keresed meg. Én keresem meg. Nem tudom, valahol itt kell lennie. Most pont rálépsz, ott van. Ja?
Na hát hiába a rutin meg az évek. Egy darázs szállt be. Mekkora pók! Farkaspók. Na ez jót mar, erre vigyázzál. Hoppá, jaj, de szép. A másikat még nem engedem ki, akármi is az. Hű, de gyönyörű. Na mi ez a következő, mert ilyen állatot még nem láttam. Ez is rovar, de nem bogár. Hoppá, ott szalad. Hoppá, olyan, ez egy hojva. Azt meg szabad fogni? Fogd meg, azt nyugodtan, az nem csinál semmit. Az egy fura bogár, hosszúkás, és nincs szárnyfedele, csak nagyon rövid. És mégis bogár? Hát ez az a lényeg, mégis, igen. Megvan? Rá lehet erre rakni. Ez az, hojva, írtófürge. Nagyon fürge. És valamit akar a fullankjába. De nincs neki fullánkja, nem, hát csak vergődik. Egész rövid kis szárnyfedele van, úgyhogy nincs meg az, ami a bogarakra. Olyan, na most elkapta. Erre, hagyd, amíg elengedi, mert baromira meg. Belét harapott, látom. De baromira belém harapott. Igen, azt a... Vérzik, nézd meg. A hojva harapás. Most ezt kiszívjuk, mert mit tudom én, a dögöket szokott a hojva enni, úgyhogy az nem jó, ha belemegy a sebbe. És ez dögevő a hojva? Haragadozó, dögevő. Előtte egy dögöm volt, belém harapott, estére temettek. Na jó, hát azért ez nem lehetséges. Antibiotikum és fertőtlenítés. Gyere, csak itt van valami elsősegélydobozom. Mi másból, mint alumíniumból. Azért ez jó, nem? Jó. Lesz. De sietünk, hogy nem érgedjen el. A Hojva és Vojnics András entomológus a magyar Szaharából, a magyar szavannáról, a magyar pampákról, a sztyepp durva a Dunaparti világából. Hojva győzött. Nagyon sok fajt felfedezhettünk volna még Andrással, ha nincs ez a baleset. Hát ez a végállomása a bauxitnak. Ez egy happy end. Végére értem a felfedezni valóknak. És érzek valami ismerős illatot, ami teljesen más, mint a talajkészítés illata. Minden út jó, de a legjobb ott van. Én nem itt lakom, de a Duna egy kicsit engem mindig hazaröpít. Horgászni most nincs idő, de muszáj megmártóznom benne, mielőtt elindulok Ráckevére.